Kedves nézőink, augusztus 21-én és 22-én zajlott városunkban az Ajkai Randevú elnevezésű rendezvény. Most erről láthatnak egy összeállítást. Kétnapos rendezvény zajlik Ajka városában. Hogyan jött létre az Ajkai Randevú? Az elmúlt évben volt a 800 éves Ajka ünnepe, és akkor ismergettünk meg a 7 városrész képességeivel, és úgy gondoltuk, hogy kár ezt egy egyszeri megmutatkozásra hagyni, és megpróbáltunk ebben a két napban egy kis ízelítőt adni abból, amit a városrészek fel tudnak mutatni. Mi pedig megszínesítjük egy kis mesejátékkal, a Pannonvár Színház egy két előadásával mindegyik nap, és este pedig egy-egy nagyszerű koncerttel a Dr. Groggal, illetve a Vadfruttikkal. Hogyan épül fel ennek a két napnak a programja a városrészek vonatkozásában? Mindegyik városrészhez csatlakozott a színházunk egy-egy tagja, egy-egy színésze mentorként, és segített összeállítani abból az anyagból, ami rendelkezésre áll, illetve hát azokból a szereplőkből, akik idehaza vannak ebben az időpontban. Megpróbáltuk ebbe a két napi két órába belesűríteni a városrészek mondandóját és produkcióit. A városrészek mindegyik napon fellépnek, vagy pedig megvan osztva, hogy melyik nap melyik városrész szerepel? Van, amelyik városrész két napot tudott vállalni, tehát két napon is jelen lesz, és hát van, amelyik csak egyet. Ez elfoglaltságok, egyéb városrészi rendezvények függvénye is, de nem csak műsorral vannak jelen, hanem vendéglátással, tehát a süteményeikből, boraikból, lecsóikból és egyéb készítményeikből is ízelítőt adnak a szószoros értelmében, illetve kiállítások is vannak, részben a VMK előcsarnokában, részben pedig itt a főtéri bódékban. Milyen mesedarabokat láthatnak a nézők a Pannonvár Színház előadásában? A Szépek Szépe című heltai mesejátékkal kezdtük a 21-i napot. A holnapi napon pedig egy premier lesz, tulajdonképpen egy interaktív játék, zenés kis játék. 4 fiatal színészünk állította össze a Mesevarázs című produkciót, amiben főleg ismert, vagy talán még lehet, hogy kevésbé ismert, néhány esetben kevésbé ismert mesedallamok hangzanak fel, és hát a gyerekeknek is nagyon nagy feladatuk lesz benne, tehát interaktív lesz a közönség és a játszók között. Az esti koncertek hogyan kapcsolódnak a Pannonvár Színházhoz? A Dr. Grog az nagyon alaposan, hiszen a frontemberű Gazdag Tibor, aki a Pannonvár Színház színművésze is, egy közismert tévésorozat főszereplője is. A Tibi nagyszerűen énekel, nem csak kiváló színész, hanem dalokat is ír, és nagyon jól adja elő azokat. A Vadfruttik azok pedig úgy kapcsolódnak hozzánk, hogy az indulásuk az Várpalota, Inota, az a próbaterem, ami most már Retro Színház néven működik, a Békeművelődési Ház Inota, ők ott kezdtek el próbálni, tehát ők a pincében, mi meg fent a színpadon, onnan is ismerjük őket, meg készül egy, talán mondhatnám, először mondom el nyilvánosság előtt, hogy ha minden jól megy, akkor egy közös tervünk is van a következő naptári év őszén, tehát 2016 őszén, vagy talán már nyarán egy új zenés produkció, amik a Vadfruttik és a Pannonvár Színház közös produkciója lesz. Mi lesz ennek a címe? Még nem tudjuk, még csak most folytatják az előmunkálatok. A címen még gondolkodunk, hiszen a Vadfruttik frontemberéről, Likó Marcerről most jelent meg egy könyv, a Bunker rajzoló címmel. Ebből is nyilván használunk elemeket, majd meglátjuk, hogy hogyan alakul a szövegkönyv, amit egyébként két fiatal színművészünk fog írni. Milyen előadással készült a Bakony-Gyepesi városrész? A Bakony-Gyepesiek egy énekcsokorral készültek, és az énekek között pedig egy gyepes történetéből idéztünk fel egy-egy fontosabb momentumot, születését, meg hogy a nagy történelmi eseményeknél, Magyarország nagy történelmi eseményeinél hogyan viselked egy gyepes, mi történt ezzel a kis faluval eddig. Utána pedig egy ilyen táncos mulatságot mutattak be a hölgyek és az urak fent a színpadon, megmutatva ezzel a gyepes pikánsabb oldalát is. Nagyon szórakoztató produkció volt. Mennyire kellett segíteni nekik a műsor összeállításában?
Megmondom őszintén, nagyon minimálisan, sokkal többet szerettem volna segíteni. Én majdnem, hogy csak résztvevő voltam benne, mindent maguktól nagyszerűen kitaláltak. Egy remek, ugye nyugdíjas klubnak egy ilyen remek énekkara van, meg egy ének köre, ők adták elő a dalokat. Úgyhogy igazából résztvevő voltam, aminek nagyon nagy megtiszteltetés volt számomra, hogy egy ilyen minőségi produkcióban tényleg részt vehettem, mint narrátor. Mint színész, hogyan értékeli az előadást? Remekül, azt kell mondjam. Nagyon jó volt. Közben néztem a közönséget, ugye én azért kikipillantok ilyenkor, és mindenki mosolygott, nagyon élvezte, nagyon jól átadták ezt a boldog hangulatot, ezt a mulatozást, az énekeknek olykor a tragikusabb hangvételét. Nagyon jól csinálták, tényleg. Mit hoztak még magukkal a bakonygyepesiek? Mivel ismerkedhettek meg a jelenlévők itt az Agórán? A bakonygyepesiek főleg így a vendéglátásra gondoltak. Hoztak zsíros kenyeret, bort, bodzaszörppel készültek az ajkaiaknak. Nem is csak arról volt szó, hogy mindenképpen különleges gyepesi különlegességek legyenek, hanem inkább, hogy a vendéglátás legyen, hogy a Gyepes egy ilyen nagyon vendéglátó városrész is, hogy minél többen jöjjenek hozzánk, beszélgessünk egymással, randevúzzunk egymással, úgymond, és inkább így ismerkedésre ment inkább a cél. Mennyire sikerült ezt megvalósítani? Nagyon jó volt, annak ellenére, hogy sűrű volt a program, és általában mindenhol történt valami. Ehhez képest remekül leültünk a sörpadokhoz, beszélgettünk, közben átmentünk versenyezni a Bódéjához egy ilyen saláta készítő versenyben. Úgyhogy remekül működött, azt kell, hogy mondjam. Milyen előadással készültek a csingeriek? Hát a csingervölgyiek Anna néni kocsmájával készültek ide, az egyik bódéba rendeztük be Anna néni kocsmáját, és a Borostyán kórus énekelt különböző bordalokat és szívhez szóló kedves nótákat. A holnapi nap folyamán ismét láthatóak leszünk Anna néni kocsmájánál, és ugyanígy bordal csokrokat lehet tőlünk hallani. Ki ez az Anna néni, és mit lehetett kapni a kocsmájában? Hát Anna néni kocsmájában nagyon finom borokat lehetett kapni, és a különlegességünk az volt, hogy a többi csapat süteményekkel készült, mi pedig bányász szendvicseket gyártottunk. Amúgy a bányász szendvicsről azt kell tudni, tehát hogy különböző kis húsok voltak benne, vagy zsíros kenyér hagymával, és ez újságpapírba volt becsomagolva, ezzel küldték az asszonyok a bányászokat dolgozni. Az ajkavárosi bányász fúvós zenekar is fellépett a csingervölgyiekkel. Így van, hiszen a bányászat, hogyha jól tudom, az a csingervölgyhöz kapcsolódik, ez az ő feladatuk volt, itt ugye mindenki hozzátette maga kis részét, hogy ajkaváros ilyen szép nagyján nője magát, ugye a bódéiak a gyümölcs termesztéssel, a csingeriek a bányászattal, és hát így a bányász fúvós zenekar is mellénk állt, és csinált egy csodálatos szép műsort itt a színpadon nekünk, köszönjük szépen nekik. Mennyire kellett segítenie a csingervölgyieknek az előadás megalkotásában? Hál' Istennek, ők egy nagyon-nagyon önálló társaság, tehát igazság szerint én egy kis bevezető szöveget írtam az elejére, és ezt a dalcsokrot, ez náluk egy begyakorolt műsorszám, úgyhogy ezt ők hozták maguktól, úgyhogy én minimális volt az, ami segítséget tudtam nekik nyújtani. Én inkább az elején a hangulatkeltésért feleltem. Milyen volt velük együtt dolgozni? Nagyon jó, nagyon jó. Tehát tényleg nem tudok mit mondani azon kívül, hogy nagyon jól éreztem magam. Egyszerűen a kezdeti aggodalmak, hogy mikor jövünk, hogyan, és mindenkiben volt egy kis izgalom, és ahogy ránk került a sor, egy olyan felszabadult nótázás kezdődött el, hogy ami még engem is magával ragadott, ezt kell, hogy mondjam, úgyhogy én is ott énekeltem velük együtt, úgyhogy hálásan köszönöm nekik, mert nagyon-nagyon jól éreztem magam velük. Színész szemmel hogyan értékeli az előadást? Mindenképpen 10 pontot adok. Olyan férfi orgánumok szólaltak meg, és ezt a hölgyek teljes mértékig kiegészítették, és a harmonika teljes mértékig profi, 10 pontos. Mit adtak elő a bódéiak az ajkai rendezvún? Hát a bódéiak, ezt el kell mondanom, hogy már nagyon-nagyon régóta készülnek, és nagyon lelkesen készülnek. Hát ami az ő fő erősségük, az a gasztronómia. Így aztán erre helyeztük mi is a hangsúlyt, vendégül láttuk Ajkát, nem is akármivel. Énekeltünk főleg olyan dalokat, mivel ugye a zöldség és gyümölcs termesztés az, amiben Bódi jeleskedik, olyan dalokat énekeltünk, ami a zöldségekről és a gyümölcsökről szól, és vidám kis versikékkel kötöttük össze ezeket a dalokat. Ki állította össze az előadást, illetve mennyire volt benne az ön keze ebben a munkában? Közösen állítottuk össze természetesen a mai műsort és a holnapi műsort is, mert holnapra egy kicsit más dologgal készülünk. Azt gondolom, benne volt a kezem erősen, mert
magában az összeállításban tudtam én segíteni a versecskék kiválasztásában, és annak nagyon örülök, hogy szerves része lehettem magának a műsornak is, tehát nem csak le kellett vezetnem a műsort, hanem szerepeltem is benne, amit ahogy én észrevettem, ők is nagy örömmel fogadtak, és én is nagy örömmel fogadtam. Nem csak előadtak, hanem főztek is, illetve a vendéglátásról is szó volt. Ez miben nyilvánult meg? Ez abban nyilvánult meg, hogy hajnalban fölkeltek ezek a hölgyek és ezek az urak, és Búdi városrészen, az ő helyük előtti kis téren bográcsoztak, és velős lecsóval, túrós csuszával és tarhonyás kolbászos lecsóval készültek mára, ami mostanra már el is fogyott, több mint 400 adagot osztottunk ki. Egy saláta készítő vetélkedő is része volt a programnak. Mi volt ennek a lényege? Ennek a lényege leginkább az volt, hogy valamilyen formában a város részeket összehozzuk Búdi Búdija előtt. És mivel Búdi valóban nagyon híres a salátáiról és a savanyúságairól, azt gondoltuk, ha már egy zöldségnapot tartunk, akkor egy ilyen savanyúságkészítő, vetélkedő formájában hozzuk össze a város részeket, és ahogy láttam, nagy sikere volt. Színészként hogyan értékeli ezt a kétnapos programot? Színészként is, és mint magánember is. Nagyon örülök ennek a kezdeményezésnek, hiszen a kezdeményezés címe az, hogy Ajkai Randevú, és a városrészeket összehozza Ajka belvárosában, és azt gondolom, hogy erre szükség van, hogy egymást is jobban megismerjék a városrészek, és hogy magukból is sokkal többet tudjanak mutatni. Milyen volt együtt dolgozni a bódéiakkal? Szenzációs. Nagyon-nagyon őszintén mondom, hogy egy remek csapatot ismerhettem meg, és ahogy észrevettem, ők is megszerettek engem, olyannyira, hogy letegeződtünk, és olyannyira, hogy tiszteletbeli tagukká fogadtak, és a 13-ai saját kis rendezvényükön, ami egy szüreti mulatság, ami egy falunap, már kaptam is egy meghívást, aminek most még úgy látom, hogy eleget tudok tenni. Ki volt Orsok Berend mentora, és milyen előadással készültek az Ajkai Randevúra? Kisté István kaptuk Orsok Berend mentorának, és nagy mértékben segített nekünk a műsorok levezetésében, konferálásában, sőt, közben ötleteket is adott. A műsor első része Bakonyi lakodalmas volt, ami kimaradt tulajdonképpen a tavalyi 800 éves programunkból. És így most ezzel egy teljes egész lett a tavalyi programunk. Hogyan állt össze ez az előadás? Hát Horváth Magda tanárnőnek köszönhetjük az előadást. Ő álmodta meg, ő rendezte, és a szereplők nagy részét is ő válogatta össze, és az ötleteket is ő adta a műsor során. A lakodalmas után is folytatódott a színpadi program. Igen, a tavalyi verbunkost előadó fiúk most Kalotaszegit adtak elő nagy sikerrel. És nagyon örülünk, hogy vállalták a szereplést. Ezen kívül egy todót is kaptak a jelenlévők, ennek mi volt a lényege? Tulajdonképpen ennek aktualitása is volt, hisz tegnap tartotta Orsok Berend a búcsút. És a Szent István napi búcsú iránti tiszteletből egy Szent Istvánnal kapcsolatos totót állítottunk össze, 13 plusz egy kérdést Szent István életéről, családjáról, és nyereményeket nyerhettek a résztvevők. Mi mindennel látták vendégül Orsok Berend faházában a közönséget? Hát lakodalmas süteményeket sütöttünk, elég sokan, a nyugdíjas klub tagjai és a Orsok Berend ilyen élő civilek. A VMK aulájában egy kiállítás is látható volt, ami szintén Orsok Berendhez kapcsolódott. Igen, ez leginkább Horváth Magda tanárnőhöz kapcsolódik, aki összegyűjtötte ezeket a tárgyakat, ezeket a kézi munkákat, és egy lakodalmi képsorozatot álmodott meg, amit meg a György Teri néni segédletével készítettünk el. Kenny is
Csékút mivel készült az Ajkai randevúra? Egyrészt előadással, amely egy 4 jelenetből álló sorozat volt, részben kiemeltünk részeket az előzőből, amit októberben előadtunk. Sok új rész is került bele, és avval a csapattal dolgoztam, akikkel októberben is játszottunk. Új szereplőt kapott a gárda, jeles színészünk Kosztisák András, aki a Pannon Vászínházon érkezett. Ő segítette nagyban munkánkat, szakmai tapasztalatával is. Hogy sikerült összeállítani akkor ezt a színdarabot? Hát az oroszlán része az Áginak a munkája volt. Nekem igazából csak annyi volt az egész történetben a dolgom, hogy megpróbáljam segíteni és összefésülni a mai előadásra a történetet, de azt hiszem, hogy nagyon, nagyon jól sikerült. És hogy gratulálok az Áginak. Ennyi. Ennénivalóval is készültek? Hogyne, természetesen Csékút egész apraja és nagyja, fiataljai, idősebbjei, szépkorújai, mindenki részt vett nagyon nagy lelkesedéssel. A háziasszonyok rengeteg finom süteménnyel készültek, borosgazdáink finom csékuti híres nedűvel, amelyik ugye vetekszik a somlaival. Andrásnak is íz lett, illetve hát házi pálinkával is vártuk a kedves ajkai vendégeket. Hamar elfogyott? Hamar. Úgyhogy hiányolták is azt, hogy még egy kicsit lehetett volna, de úgy gondolom, hogy mennyiségben is és minőségben is mindenki kitett magáért. És ezúton is szeretnénk Andrásnak, illetve a Pannon Vászínháznak megköszönni ezt a sok segítséget, amit kaptunk. Ajka rendek mivel készült az ajkai randevúra? Hát a műsort úgy állítottuk össze, hogy a rendeki sváb lakodalmas volt az alapja. A német nemzetiségi dalkör vállalta ezt a műsornak az összeállítását, illetve volt már egy régi előadásuk, amit csak úgy elő kellett venni és feleveníteni. A 800 éves műsorunkból is nagy sikere volt a mennyasszony táncnak a bemutatásához, és hát ezért most is ezt próbáltuk meg, és ezt adtuk elő. A második műsorszámunk pedig Baranyi Ferencnek a Lónak vélt mennyasszony című kis színdarabja volt. Ezt a falunapra készítettük. Igaz, hogy közben változtak a szereplők, kicsit újra kellett rendezni, de úgy gondolom, hogy jó sikerült, és sikere volt ennek is. Finom enni-innivalót is hoztak magukkal. Mik voltak ezek? Hát elsősorban, ami a régi lakodalmas süteményekhez illett, tehát a kalács, a pogácsák, a Kossuth kifli, és hogy egy kicsit laktató is legyen, hát zsíros kenyeret is hoztunk, még a disznóvágás zsírjából maradt egy kis zsír, és kis rendeki paradicsommal fűszereztük ezt. Mivel lehetett leöblíteni? Hát borocskát hoztunk, fröccsöt csináltunk, gondolva itt a melegre, hogy az jobban megy, gondoltunk a gyerekekre is, ezért málnát is hoztunk, úgyhogy senki sem maradhatott szomjasan. Hogy sikerült összehozni akár a programot, akár itt a sok finomságot, mennyire volt aktív Ajka rendek lakossága? Hát az az igazság, hogy nem volt egyszerű így a nyár közepén összeszedni a társaságot. Nagyon sokan nyaralni mennek, vagy más programot terveztek, és ezért így kicsit nehézkesebb volt, de azért, aki itthon volt, az vállalta, és kiállt, és eljött, és segített, és lelkesedett, úgyhogy azért úgy, aki itt volt, annak élmény volt, és reméljük, hogy jól érezte magát mindenki. Mivel készült Padrag az ajkai randevúra? Beszélgetés a kispadon, mivel régen a faluban a kispad elé ültek vasárnap az asszonyok, és a tollfosztót így emlegették vissza, hogy ami fontos esemény volt, azt mondták el a kispadon, és énekeltek is közben, amit ott a tollfosztóban énekeltek. Kik játszották ezt a színdarabot? A színdarabot azt a nyugdíjas klub mind a kettőből volt, tehát Zömme a Jószerencsét nyugdíjas klubból volt, a baráti körből két nyugdíjasunk volt, nagyon örültünk neki, hogy részt vettek, és még szerepelt a padragi fiúk, akik a Bányász férfi kórusban énekelnek, de ki kellett segíteni őket a ajkaiakkal, mert csak sajnos 4 fiúk van már Padragon.
finomságokkal is készültek. Mi az, amit sütöttek, főztek a mai napra? Nagyon sok rétest. Tehát 12 tepsi rétest sütöttünk. A túrós volt káposztás, káposztáspalacsintát, almáspalacsintát, zserbót, krumplis pogácsát, mindenféle finomságot készítettünk, és el is fogyott örömünkre. Jól érezték magukat a mai napon? Igen, nagyon köszönöm, és nagyon-nagyon köszönjük a Szele Dávid művész úrnak, színművész úrnak, mert olyan kedves volt, és annyi mindent segített, meg a koordinátor Orovec Edit színművésznő is nagyon kedves volt, és nagyon-nagyon sokat segített bennünket. Szent János bogárként fényt visz a hátán, kimutatva utat. Én kristagnám azt, aki kilép a sorból, és bátran előttem megy. Mert tudom, hogy jöhetsz még te is a fénnyel, vagy lehetek én is az az el.